Tárgyi eszközök aktiválását az álló modul mozgások felvitele menüpontban lehet elvégezni. Új eszköz aktiválására 11-jel kezdődő mozgáskódokat kell megadni. Az új eszköz egyedi leltárszámát a program bekínálja, amennyiben beállításra került a folyamatos leltárszám képzés. Több darab egyforma tulajdonságú eszköz aktiválása esetén a cikkszám mezőt kell tölteni, amelyet törzsből választhatunk ki. A cikksorszámot a program generálja. Az aktiválás dátuma az eszköz üzembe helyezésének dátuma, amikortól értékcsökkenést kell rá számolni. Üres mező esetén a program nem számol értékcsökkenést az eszközre. A változás dátumát az aktiválás dátumával egyezően a program bekínálja. Ez lesz a könyvelési dátum. A feldolgozás gombra kattintva megkezdhetjük a további adatok megadását. A bizonylatszám mezőbe új aktiválás esetén célszerű a beruházási szállítói számla számát megadni, a bizonylat dátumába pedig a szállítói számla teljesítési dátumát. A mérleg modulban ez kerül majd a bizonylatszám mezőbe. A megnevezés mező kitöltése kötelező. Leltárszámos eszköznél beírható az eszköz megnevezése. Cikkszámos eszköznél a törzsben megadott szöveg kerül bekínálásra. Típusmezőben további plusz egyedi információt adhatnak meg. A gyári szám mező kitöltése segíti az eszköz egyedi azonosítását. Egyedileg nyilvántartott leltárszámos eszköz esetében a mennyiség fixen egy darab, csoportosan nyilvántartott eszközöknél a felhasználó adhatja meg. A tárolóhely típusa H vagy S lehet, ez mutatja, hogy személynél vagy helyiségnél tartják nyilván az eszközt. Magát a kódot a háttértörzsből lehet kiválasztani. Fontos adat, hiszen ez lesz a jövőbeni leltározás alapja. A főkönyvi számla mezőbe egyel vagy nullával kezdődő bruttó érték főkönyvi számlaszámot kell beírni. A költségnem mező kitöltése kötelező. Ide a program bekészíti az egyes bruttó érték számlához hozzárendelt 5-ös terv szerinti értékcsökkenés főkönyvi számlaszámot. A költséghely mezőbe kerül az eszköz leltározási egységét képviselő 6-os vagy 7-es számlaszám. Ezeket, ha a személy vagy helyiség törzsben meghatározzák, a program bekínálja a rögzítő felületre a leltározási egység kiválasztásakor. Az utókalkulációs kód a számlarendben megadott főkönyvi kódrendszerben kidolgozott szám, amely például beruházási projekteket vagy munkaszámokat képviselhet. Az üzemkódban kódolhatóak például szervezeti egységek vagy igazgatóságok. A dátum fülön megadható a nyilvántartási és aktiválási jegyzőkönyvek száma is. A típuskód mezőben 4 alaptípus közül lehet választani, amelyek bővíthetők: épület, gép, jármű, vezetéket. A mező kitöltése nem kötelező. A típus adatgomb megnyomását követően a kiválasztott eszköztípusnak megfelelő adatokat lehet megadni. Az érték fülön további adatokat lehet megadni. Az eredeti érték vagy egységár mezőben egyedileg nyilvántartott eszközök esetében az eszköz vásárlási értéke, csoportosan nyilvántartott eszközöknél egy darab eszköz egységárát lehet megadni. Bruttó érték, a tárgyi eszköz teljes beszerzési értéke. Az adótörvény szerinti adatoknál meg lehet adni a fejlesztési tartalék azon összegét, amelyet az adott eszköz beruházására fordítottak. A leírási mód értéklistából választható. Üres mező esetén
A program nem számol értékcsökkenést. Többféle leírási mód közül lehet választani, a leggyakrabban alkalmazott a bruttó lineáris és bruttó alapú egyösszegű elszámolás. A használati évek száma azt mutatja, hogy az adott eszköz hány évig lesz használatban. Kitöltése kötelező. A leírási kulcs a használati év alapján kerül kiszámításra. A nullára íródási dátumot az eszköz értéke, leírási módja és százaléka alapján a program kiszámolja. A számviteli törvény lehetővé teszi a tárgyi eszközöknél maradványérték alkalmazását. Ez a bruttó érték százalékában is megadható. Az értékcsökkenés elszámolása addig folyik, amíg az eszköz nettó értéke eléri a maradványértéket. Ezt követően a könyvelés képernyőre érkezünk. Amennyiben a mozgáskód törzsben meghatározták az ellenszámlát, a program automatikusan bekínálja, és azt a mentés gombbal jóvá kell hagyni. Az aktiválásról mozgásbizonylatot vagy üzembehelyezési bizonylatot is lehet nyomtatni.